Jó napot! Ez olyan tévétől teszünk neki? Igen, egy helyi tévé. Mit szól a helyi tévé? Mit szól az, hogy újra ki lehet a víz ide? Hát, annyit tudok mondani, hogy hát lehet, hogy nem fog kiérni a víz, mert hogy mondjam, lehet, hogy nem biztos, hogy kibaszni. Ha a lassú árvíz kimegy, ha lassú árvíz védelem, tehát a lassú elmegyen, akkor a víz elmegy. De a gátvédelem az már nem mindegy. Mert most olyan van, hogy tehát maga a gátvédelem az egy speciális téma. Ott olyan van, hogy hát meg kell erősíteni a gátakat, tehát összvonalba, tehát lehet tószegig minden felfele le, ezzel biztos. És az nem, ez erősítéssel kapcsolatosan a gátvédelem az olyan, hogy a lent és fönt mindenütt meg kell erősíteni, lényegében az van. Na most a másik az, hogy elnézést. Jó, köszönöm.